van Ördi, megvan, ott van Pici meg Ördi a párkányon, jól van, na most mit fogtok csinálni, jól van, jól van, jól van Ördike, jól van drága. Most ha innál vizecskét, az nagyon jó lenne, igyál vizecskét Ördi, nem iszol mi? Jól van Ördi, jól van Ördike, jól. Jól van. Na, felugrasz? Jaj, de ügyes vagy, jól van. Nagyon ügyes Ördi. Jaj, de ügyes. Hát ez nagyon ügyes cica, igen. Nagyon ügyes cica, jól van. Jól van, Ördikém, jól van. Megyünk Picihez, na? Itt van Pici. Ott van Pici. Itt van Ördi. Na, na, megyünk Pici után? Jó, na, mit csinálunk? Itt maradtunk, jól van Ördike, jól van. Jól van, drága, jól van. Leugrunk és megyünk, jól van, jól van. És leülünk, ott van Pici, igen.